Előző videómban bemutattam egy egyszerű weboldal elkészítésének a lépéseit, az elejétől a végéig. Egész konkrétan ennek a csatornának a weboldalát készítettem el. A 40 perces videó végére volt egy jól használható weboldalam, ugyanakkor maradt egy számomra fontos igény, amellyel nem foglalkoztam. Ez az igény pedig nem más, mint hogy a weboldal megtalálható legyen az internetes keresőkben, lehetőleg minél jobb helyen. Nos, ebben a videóban ezzel fogok foglalkozni, és úgy gondoltam, hogy sokak számára hasznos lehet, ha megmutatom részletesen gyakorlatiasan a kivitelezést. Hasonlóan az előző videómhoz, ez sem tartalmaz semmiféle promóciót, csak ingyenes programokat használok, amelyek elfutnak egy öreg számítógépen is. Ebben a videóban nem egy darab nagy feladatot kell megoldanom, hanem sok kicsit, melyeknek egy jó része nem épül egymásra, hanem inkább csak egymást segíti. Az itt bemutatott technikák egy része más honlapra nem feltétlenül lesz releváns, ugyanakkor maradnak még olyan technikák is, amelyek ebbe a videóban nem férnek bele. A legtöbb módosítás, bővítés, amit el fogok végezni, az egy átlagos látogató vagy webböngésző számára nem lesz szemmel látható. A munka lényege az, hogy az oldalaink tartalmát úgy fogalmazzuk meg, hogy az a kereső robotok számára jobban érthető legyen. A feladat nem bonyolult, ugyanis egyszerű szöveges sablonokat kell majd kitöltenünk és hozzáadnunk az oldalainkhoz. Ugyanakkor egy kicsit időigényes lesz. Első lépésként engedélyezni fogom a keresőrobotoknak, hogy a weboldal teljes tartalmához hozzáférjenek. Először létre kell hoznom egy új fájlt a weboldal ugyanazon könyvtárában, ahol a főoldal is található. Ezt a fájlt robots.txt-nek fogom elnevezni, mert a keresőrobotok ezt a fájlt keresik a rájuk vonatkozó utasításokért egy adott weboldalon. A fájl első sorában hozzáadom a user agent csillag kifejezést, ami azt jelenti, hogy mindegyik robotra vonatkozik a következő sorban lévő utasítás. A következő sorba pedig az allow visszaper kifejezést teszem. Ez annyit tesz, hogy a teljes weboldal tartalmát engedem, hogy átnézzék. Egy sor kiadás után pedig megadom neki, hogy hol találja meg a weboldal oldaltérképét. Ezt a fájlt még nem hoztam létre, ez lesz a következő lépés. Az oldaltérkép, angolul sitemap, egy fontos eszköz arra, hogy a keresőrobotok meg tudják találni a weboldalunk összes lapját. Itt ki fogjuk listázni az összes oldalunk címét, illetve megadjuk, hogy mikor volt az adott lap frissítve legutoljára. Az oldaltérképet sitemap.xml-nek nevezem el, és ugyanabba a mappába mentem, ahol a főoldal is található. Ennek az oldaltérkép fájl formátumának van úgymond egy szabványa, amely egy hosszas fejléc megírásával kezdődik. Ezt csupán bemásolom ide. A fejléc megértése nem járna haszonnal számunkra, így nem is fejtem ki. Ha nem szeretnéd kézzel begépelni, akkor nyugodtan másod le a tartalomjegyzék fejlécét a CL Pro weboldaláról. A mi teendőnk, hogy a fájlt záró URL set tag és a fejléc közé megfelelő formában megadjuk a weboldalunk lapjait. Minden egyes lapot URL tagek közé teszünk. Az URL tagen belül használjuk a log taget, amiben megadjuk a pontos címét az adott oldalnak. A log tag után, de még az URL tagek között hozzáadjuk a last mode taget. Ebben a last mode tagben megadjuk azt a dátumot, amikor az adott oldal utoljára frissült. Fontos, hogy a dátumot olyan formában add meg, ahogy a képen látod. Azaz év, hónap, nap számokkal írva, kötőjelekkel elválasztva, és a nullát is ki kell írni az egyszámjegyű napoknál vagy hónapoknál. Ugyanezt a lépést kell megismételni minden egyes oldal esetén. Nálam több mint 70 oldalról van szó, így ezt a folyamatot nem mutatom végig. A következő lépésben úgymond bemutatkozunk a keresőrobotoknak, és megosztjuk az elérhetőségeinket. Ezt úgy tesszük, hogy hozzáadunk egy megfelelő típusú metaadatot a főoldalunkhoz. Megnyitjuk a főoldalunk weblap fájlját egy szövegszerkesztőben, és a legaljára navigálunk. A visszaper body tag elé fogjuk beírni a metaadatot. Bár én most nulláról begépelem az egészet, könnyebb lehet számodra másolni, és csak átírni, mert így elkerülheted, hogy kimaradjon pár fontos karakter. A kezdeti Script Type Application LD.JSON tag elmondja, a következő rész egy metaadat lesz. A context schema.org definiálja, hogy melyik szabványt használjuk a metaadatok leírására. A type
Organization elmondja, hogy itt egy szervezetet fogunk leírni. Szervezet alatt természetesen érthetünk brandet, céget, non-profitot, stb. A name paraméterben megadom a brand nevét. Az URL paraméterben a weboldal teljes címét. A description paraméterben egy rövid leírást adok a brandről. Ezt amúgy bármilyen nyelven megtehetem. A logó paraméterben megadom a brand logó fájljának teljes címét, melyet már korábban fel is töltöttem. A contact point paraméter több alparaméterre bomlik, és itt tudunk megadni kapcsolati információkat. Én most csak az e-mail címet adom meg az e-mail alparaméter segítségével. Ugyanakkor meg kell adnom, hogy milyen célú az elérhetőség is. Ezt csak általánosnak nevezem el, de bárminek hívhatnám. Például jogi szakosztály, HR szakosztály, stb. Az utolsó részben a same as paraméter segítségével pedig megadom az összes CL Pro-hoz tartozó szociális média csatorna linkjét, és így a robot tudni fogja, hogy ugyanaz az identitás. Ennyi metaadat elegendő számomra. Ugyanakkor még nagyon sok más adat megadható lenne, például cím, telefonszám, vagy más hivatalos adatok is. Ezeket az adatokat felhasználva egy kereső más módon is meg tudna jeleníteni minket, például egy térképen. Hogy a weboldalunkra mutató linkeket megfelelő formában tudjuk megosztani szociális média oldalakon, vagy üzenetküldő alkalmazásokban, ahhoz a megosztani kívánt oldal fejlécében el kell helyeznünk metaadatokat. Ismét a főoldalon fogok dolgozni, de ezt a teendőt az összes létező oldalammal elvégzem majd a kamerán kívül. Egy-egy szociális média csatorna más formátumban várja el ugyanazt a metaadatot, ezért azt több példányban is meg fogom adni. A metaadatokat a head taggen belül fogom elhelyezni. Első lépésben megadom az adott oldal íróját, szerzőjét, a meta, name, author, content, CL Pro segítségével. Az adott oldal webcímét a meta property OG URL content segítségével adom hozzá. Az adott oldal címét kétféle formában adom meg, az egyik általánosan több szociális média csatornának megfelel, míg a másik specifikus a Twitterhez. Meta Property OG Title és Meta Name Twitter Title. Az adott oldal leírását is kétféle formában adom meg. Meta Property OG Description és Meta Name Twitter Description. A következő lépésben megadom annak a képfájlnak az elérhetőségét, amit az oldal linkjének megosztásakor az adott platform előképként fel tud használni. Természetesen ezt a képet is fel kell tölteni. Az én esetemben ugyanabban a mappába teszem, ahol a főoldal is található. A kép megadásánál is két formátumot használok. A következő két metatag Twitter specifikus. Először megadom, hogy a megosztásnál nagyképes formátumban jelenítse meg a platform. A metaname Twitter Card Content Summary Large Image segítségével. Végül pedig megadom a Twitter felhasználó nevet a metaname Twitter Site Content segítségével. Ha szeretnénk, hogy weboldalunk logója, ahogy ikonja meg tudjon jelenni a keresőkben, vagy amikor a kedvencek közé menti az oldalt a látogató, akkor két tennivalónk van. Egyrészt el kell készítenünk a logót több felbontásban is, hogy különböző eszközökkel, böngészőkkel működjön. Az ikonok 1:1 méretarányban, azaz négyzetalakban készülnek, és a képformátuma PNG. A méretek, amelyekre elkészítem, 16x16-os, 32x32-es, 96x96-os, 120x120-as, 152x152-es, 167x167-es, 180x180-as, 192x192-es és 512x512-es. A képeket ugyanabba a mappába helyezem, ahol a főoldal is található. A képek neveibe belefoglalom a méretüket, hogy átláthatóbb legyen számomra. A metaadatokat a head taggen belül fogom elhelyezni a weboldal fejlécében. Ezt minden oldallal el fogom végezni, de most a főoldalon mutatom be. A linkrel icon meta taggel definiálom az ikont. A paramétereiben megadom a kép típusát, méretét és webes címét relatív elérhetőséggel. Ezt különböző képméretekkel is megteszem. Az Apple eszközökkel való kompatibilitás növelése érdekében egy másik metaformátumot is hozzáadok minden egyes képmérethez.
Ez a Link.rel Apple Touch icon lesz. Itt alapvetően lemásolom a korábban leírtakat, és csak a rel részt írom át. A weboldalaink fejlécében megadhatjuk a kulcsszavak listáját, melyek jól jellemzik az adott oldal tartalmát. Régen a keresőrobotok ennek nagyobb jelentőséget tulajdonítottak annak eldöntésében, hogy mely keresésekre hozza fel az oldalunkat. Bár manapság ennek jelentősége nem túl sok, mégis érdemes lehet megadni. Ezt a metaadatot a head taggen belül fogom elhelyezni, a weboldal fejlécében. A kulcsszavakat vesszővel elválasztva kell felsorolni, és tartalmazhatnak szóközöket is. Most a főoldal kulcsszavait adom meg. Természetesen az egyes oldalakra más-más kulcsszó lesz jellemző, és célszerű minél specifikusabbnak lenni. A képek mérete jelentősen befolyásolja az oldal sebességét, és ezáltal a felhasználói élményt. Az oldal sebessége a keresőrobotok számára is fontos. Ezért már a felhasznált JPG vagy PNG formátumok képekből készítünk modernebb tömörítési formátummal rendelkező változatokat is, nevezetesen a WebP és AVIF formátumok. Az előző videóban bemutatott Squash programot használom, ahol ki tudom választani ezeket a modern formátumokat. Az új formátumú képeket ugyanabba a mappába helyezem, ahol a meglévő változat is található. Mindegyik meglévő képhez készítek új formátumot. Bár ezek a formátumok jelentős csökkentést tudnak elérni a fájlok méretében, minimális minőségvesztés mellett, jelenleg csak modernebb eszközök és böngészők támogatják. Hogy megtartsuk a kompatibilitást is a régebbi eszközökkel, ezért módosítani fogjuk a weboldalaink kódjának azon részeit, amely a képek beillesztésével foglalkozik, azaz az IMG taget. Lényegében tudtára fogjuk adni a böngészőnek, hogy a képből több változat is rendelkezésre áll, s így az újabb böngészők az újabb formátumokat fogják választani. Ezt úgy tesszük, hogy a meglévő IMG taget körbefogjuk egy picture taggel. A picture taggen belül létrehozunk egy-egy source taget mindegyik alternatív képformátumnak. A source taggen belül megadjuk a kép típusát a type paraméterrel és a képfájl elérhetőségét az src set paraméterrel. Ugyanezt kell tennünk az összes többi képhez tartozó IMG taggel is. Ha megnyitjuk a böngészőben az oldalt, nem fogunk változást látni, de ettől még az oldalunk gyorsabb lesz a kompatibilis eszközökön. Minden egyes oldalt, ami videóval rendelkezik, extra meta adattal, úgymond struktúrált adattal fogok ellátni, hogy a keresők jobban megértsék, miről is szól a videó. Először is megnyitom az adott oldal weblap fájlját egy szövegszerkesztőben, és a legaljára navigálok. A vissza per body tag elé fogom beírni a metaadatot. Bár én most nulláról begépelem az egészet, könnyebb lehet számodra másolni és csak átírni, mert így elkerülheted, hogy kimaradjon pár fontos karakter. A kezdeti Script Type Application LD.json tag elmondja, hogy a következő rész egy metaadat lesz. A Context Schema org definiálja, melyik szabványt használjuk a metaadatok leírására. A Type Video Object elmondja, hogy itt egy videót fogunk kifejteni. A Name paraméterben megadjuk a videó címét. A Description paraméterben egy rövid, összefoglaló leírást vagy bevezetőt adhatunk a videóról. A Thumbnail URL paraméterben megadjuk a videó borítóképfájjának az elérhetőségét, webcímét. Az Upload Date paraméterben megadjuk a dátumát és idejét a videó feltöltésének, publikálásának. Nagyon fontos, hogy a formátum a képen látható módon legyen, ami év, hónap, nap és nullák is kiírásra kerülnek. A dátumot és az időt egy T betű választja el, az időzónát pedig a végén adjuk meg. A Duration paraméterben megadjuk a videó hosszát. A formátum itt is fontos. Kezdjük PT-vel, majd perc és másodperc. A perc után M, a másodperc után S kerül. Végül pedig a Content URL paraméterrel megadjuk a videó fájljának teljes webes elérhetőségét. A Google Search Console nevű eszköz segítségével regisztrálhatjuk a weboldalunk a Google keresőbe, illetve így hozzáférést is kapunk a Google kereső ránk vonatkozó adataihoz. Más keresők is biztosítanak hasonló szolgáltatást, felületet. A Google esetén rendelkeznünk kell egy ingyenes Google fiókkal ahhoz, hogy belépjünk a Search Console-ba.
Itt hozzá tudunk adni új weboldalakat a fiókunkhoz. Azonban először bizonyítanunk kell, hogy tényleg van hozzáférésünk az adott oldalhoz. Ezt többféle módon is megtehetjük. Én most azt a megoldást választom, hogy a Google által generált megerősítő fájlt letöltöm és elhelyezem ugyanabba a mappába, ahol a főoldalam is található. Miután ezt a fájlt feltöltöttem a tárhelyre, elindíthatom a verifikációt. A sikeres verifikáció után pedig megadom, hogy az oldaltérkép fájlja hol érhető el. Egyelőre nem láthatok sok adatot a Search Console-ban, elsősorban azért, mert a weboldal még nagyon friss. Ezzel végére is értem a videónak. Napok, hetek, hónapok is eltelhetnek, mire a weboldal megjelenik a Google keresőjében. Bár vannak még további lehetőségek, úgy gondolom, hogy számomra kellően optimizált lett így a weboldal. A későbbiekben inkább újabb funkciókkal és tartalmakkal fogom azt bővíteni.